Egyszer volt, hol nem volt, egy icipici faluban, hol nincsen metró, nincs villamos, sőt az autó is csak átsuhan. Dolgos népek lakták mindig, a munka volt az életük, de nem róluk szól ez a mese, ez nem az ő történetük. Valamikor réges-régen ebben a kis faluban kedves embert láthattál minden egyes kapuban. Integettek, mosolyogtak, örültek a nyárnak. Nem gondolták, hogy rájuk még nagy dolgok várnak. Hisz egy íróasztal mélyén, egy sötét fiókban tervrajz pihengetett a poros kis naplóban. És egy szép napon, csak úgy egyről a kettőre, kis savanyító üzem épült fel belőle. Örült is a falu, mind ki erre vágyott. Volt ki örömében a tetőre mászott. De jaj, a manóba, hisz nincs még neki neve, pedig az majdhogy nem fontosabb, mint a savanyúság leve. Gyorsan összeültek, törték a fejüket, egy jó név kéne neki, dörzsölték kezüket. Hisz ezek lesznek nem soká konyhánknak díszei. Megvan, legyenek ők rózsafalunk ízei. Mindenki dolgozott, idős és fiatal, nem szegte kedvüket sem hőség, sem zivatar. A földanya is örült, hisz gondját viselték, s mindent, mint nekünk szánt, becsben nevelgették. A zöldségek felett is elteltek a napok, nem voltak már kicsik, de nem voltak még nagyok. Két uborka kint a földön azt mondta egymásnak: ha kell, ők bizony akár iskolába járnak. Hiszen savanyúság nem lehet akárki, nem lehet a szerencsét tátott szájjal várni. És a kis uborka tanult, sportolt, evett, nem volt ám olyan, hogy elkényelmesedett. A legszebb uborka lett messze a vidéken, nem volt mi megingassa a legszentebb hitében. És egy pénteki, vagy talán szombati reggelen jöttek az asszonyok békésen, csendesen. Felébredt az uborka a lépteknek zajára. Érezte, az elmúlt idő nem telt el hiába. Körbenézett lassan, s remélte legbelül, ha savanyú lesz belőle, tán jó helyre kerül. Nyúlt is felé a kéz, mely egy kosárba tette, s útját serényen a falu felé vette. Az üzem ajtajában, a küszöböt átlépve, magjaiban érezte, hogy a célját elérte. Megfürdött, majd szép zöld ruhát húzott, s aztán szép kis üvegbe azonnal becsúszott. Várta, ki jön érte, merre lesz az útja, merre fog fordulni a vitorlarúdja. Nem is sokat várt, s már jöttek is érte. Nagyvárosba kerül, vagy ugyancsak vidékre? És ezen az izgalmas őszi reggelen útra kelt az ubi, át hegyeken, völgyeken. Vitte őt az autó 7 határon át, s ámult csak közben, mi csodás a világ. Nézte az erdőket, hogy suhannak el, a fáradt utazót, ki az út mellett vesztegel. Arra gondolt, hogy kik otthon őrá vigyáztak, jártak-e vajon e részén a világnak? Mit csinálhatnak most az ő kis falujában? Vajon most is mosolyognak a Kossuth utcában? Míg gondolata az otthoniakon járt, nagy házak szőtték be a látóhatárt. Hamarosan elérkezik a közös útjuk vége, megérkeznek lassan a nagy messzeségbe. Emlékszel még, mit kívánt otthon az uborka? Jó helyre került, pont ahogy gondolta. Szép otthonom legyen, imádkozott Istenhez, S így került a kis uborka.